Frankfurt Európa bajnokság korcsoportos első hely, Hawaii világbajnokság korcsoportos második hely. Flander Mártonnak, a Mogyiesek kiemelkedő eredményeket elérő triatlonozójának gratuláltak a képviselők, majd Percsák Róbert adta át az önkormányzat ajándékát a sportolónak. Örömteli érzés, még egyszer megerősítve, hogy ennyi kiválósággal büszkélkedhet Baja városa, ennyi kiváló eredményt elérő emberre lehetünk büszkék, akikkel egy közösségben élhetünk. Az ülés egyik legfontosabb témája a helyi tömegközlekedés átszervezése volt. Az üzemeltető DAG ZRT az önkormányzattal egyeztetve végzett felmérést. A racionalizálás városi érdek, hangsúlyozta Kovács Csaba, a Városi Üzemeltetési Bizottság elnöke. Munkanapokon 11%-os kihasználtság volt, szabadnapokon pedig 6-7%-os kihasználtság. Ez nagyon kevés, és ez indokolta azt, hogy a DAG felé megkeresett, tehát a bajai önkormányzat megkereste a DAG-ot, aki ebben partner volt mindenben, és bizonyos olyan járatok, amelyeken nem volt megfelelő utasszám, azok megvágásra kerültek, illetve átszervezésre. De én úgy gondolom, hogy így is megfelelő a tömegközlekedés. Percsák Róbert polgármester kiemelte, folyamatosan vizsgálandó a helyi tömegközlekedés működése. A képviselők is gyűjtik az információkat a lakosságtól, és ezeket egyeztetve, összegezve hajtják végre a szükséges módosításokat. Ezúttal is így történt, aminek leginkább talán a Kálvária utca lakói örülnek, mondta Teket Melinda önkormányzati képviselő. Érkeztek hozzám olyan lakossági kérések, hogy a Kálvária utcából szüntesse meg a DAG az ott járó autóbusz közlekedést, ugyanis az utak állapota is, illetve a házak, lakóházak állapota is rongálódott. Ezt én jeleztem a városüzemeltetés felé, illetve polgármester úr felé, jegyző úr felé, és megkezdődött egyfajta párbeszéd, amelynek most úgy gondolom, hogy sikeres vége lett, sikeresen alakult ez a történet. A módosított menetrend 2017. január 1-én lép érvénybe. A közszolgáltatói szerződés évvégéig érvényes. Az új közbeszerzési eljárást ősszel írják ki, de már a most elfogadott menetrenddel.